A Jászberényi vasútállomás. A Jászberényi vasútállomás épületét 1873-ban adták át a 82-es vasútvonal megépítésével. Az épület alsó részében található a főnöki iroda, a forgalmi iroda, valamint a várótermek, a felső szinten pedig a szolgálati lakások találhatók. Az állomás épület mellett található a víztorony, amely hajdan a gőzmozdonyok vízkielégítésének eszköze volt. Az állomáson egyedülálló módon még ma is megtalálható a gőzösítató, amellyel a gőzmozdonyok belsejébe jutották a vizet. Az állomáson Domino 55 rendszerű biztosító berendezést használnak. A vasútvonal és ezzel az állomásépület tavaly március 10-én ünnepelte 150. születésnapját, és ennek alkalmából meglátogatta városunkat a 424 számú gőzmozdony. Menetjegyvétel ma már csak a 3-ból a legszélső ablakban vagy automatából lehetséges. A 82-es vonalon hétköznaponta 38 személyvonat közlekedik, ezeknek az erőszáma 57-essel kezdődik. Hétköznapi menetrendben V43-as mozdonyok járnak BHV kocsikkal, míg hétvégi menetrendben, illetve ünnepekkor Stadler Flirt motorvonatok közlekednek.